Először is boldog születésnapot szeretnék kívánni, hogy kinek? Neki. Ugyanis a BMW ebben az évben ünnepli az egyik szép kerek évfordulóját, a házi feladat, tessenek szívesek utána nézni, hogy A válasz 25, B válasz 30, C válasz 15 éves vajon az X5-ös. Prémium Autó Magyarország bemutatja ezt az X5-öst, amit én különben úgy neveztem el, hogy tank, meg úgy neveztem el, hogy traktor, meg úgy neveztem el, hogy egy erőmű, meg úgy neveztem el, hogy egy lavina, meg gyerekek mindent. Szóval ez egy olyan autó, amit azt gondolom legalábbis, hogy még nagyon sokat fogunk emlegetni, mert Isten igazából ez egy hatalmas nagy, hogy is mondjam, szóval egy technikai vívmánya ennek az autógyárnak. Ez pedig nem más, mint az, amikor találkozik egy benzines motor, meg egy elektromos motor, ennek a kettőnek a teljesítménye szépen összeadódik, de olyan brutálisan, hogy valami egyszerűen elképesztő. Most képzeld el azt az érzést akkor, amikor egy 2,5 tonnás autóval körülbelül egy ilyen 4,8 másodperc alatt karcolod a 100 km/h. Úgy tapadsz az ülésbe, mint hogyha mondjuk ilyen, mit tudom én, 2 tonnával nyomnának hirtelen bele. Fantasztikus, eszméletlen. Szupermenet teljesítményre képes, de ennek az autónak más a titka. Hogy micsoda, azt már is elmondom nektek. Annyira imádom ezt a kocsit, nem csak azért, mert úgy alapjába véve nem csak stílusa van, nem csak szép érzéke van azoknak a tervezőknek, akik ezt az egész formát így, ahogy összerakták, de azért itt nagyon sok év tapasztalata van most már abban, hogy amikor ránézel egy ilyen kocsira, ebben van határozottság, van dinamizmus, igazi tökös BMW. Maradjunk ennyiben. X5-ös, és ez a legfontosabb, gyerekek, xDrive 50e. Fú. Na szóval, annyit kell róla tudni, hogy van az a verzió, amikor tudsz 0 forinton közlekedni ezzel az autóval. Picit megoszlanak itt azért a vélemények, mert mi, amikor teszteltük ezt az autót, akkor előfordult, hogy valaki mondjuk 70 km-t tudott vele menni, de aki nagyon vigyázott a lábára, az 100 km-t is tudott itt a városban közlekedni vele, az elektromos hajtással. És hogyan jössz ki nullára? Hát úgy, hogy otthon van egy saját napelemrendszered, azzal termelsz energiát, azzal szépen megeteted, az pont egyszerűen így közlekedsz vele. De, hogyha mindez nincs, és mondjuk elmész, és mondjuk egy sima parkolóban lévő ilyen kis áramtöltővel szépen feltöltöd, amiért ugye fizetned kell, akkor átszámítva a benzines fogyasztásba körülbelül egy ilyen 2000-3000 forint körül fog kijönni neked 100 km megtétele ezzel az autóval. Szerintem tök szuper egy ilyen autótól, egy ilyen mérettől, és ráadásul egy ilyen dinamikus kocsitól. Szuper kocsi. Jaj, gyerekek, nem kicsi, tehát nagy. És hogyha belenéztek ebbe a motortérbe, akkor azért úgy látszik az, hogy azért adnak arra, hogy itt aztán nem lehet szó arról, hogy ne legyen kimerevítve minden. És különben most már szépek az eldolgozások is. Voltak különben olyan modellek sok évvel ezelőtt, amik úgy hagytak kívánnivalót maguk után. A régi X5-ös tulajdonosok biztos emlékeznek arra, hogy én miről beszélek. Hát azért egy 300 lóerős benzinmotorral, majdnem 200 lóerős elektromotorral, amikor ez az autó meglódul egy padlógázzal, és ez a kettő összeadódik, az érdekes pillanatokat teremt mindenkinek. Azt szokták mondani, hogy a fekete szín divatszín. A fekete szín öltöztet, amúgy különben picit slankit is, de hogyha ránéztek az elejére, na ez az egyedüli olyan jellegű dolog, amire azt tudjuk mondani, hogy hát itt azért a feketével kapcsolatban vannak nagyon pozitív értelemben elgondolásaink. Ugye itt van ez a vese forma, ami az utóbbi időben a BMW-nél, hogy is mondjam, elkezdett nőni. De milyen jó, hogy nő! Legalább nő a monumentalitás, amikor ezt meglátja valaki a visszapillantó tükörben, amikor hátulról közeledik az autópályán egy ilyen kocsi. Mindent fog csinálni, csak harcolni nem, legalábbis nem javasoljuk neki. Maradjunk annyiba, hogy az autó végsebessége 250 km/h, ugye ez le van szabályozva, mert hát ugye az egyezményes dolgok alapján ennyit engedélyeznek, szerintünk különben bírna még jóval tovább is, de nem is ez a lényeg, hanem nem lehet ennyivel közlekedni. Ugye a szabályok betartásával 130 km/h lehet közlekedni az autópályákon is, de nem mindegy, hogy gyorsulunk. Addig pedig nagyon jól gyorsulunk. Ha ránéztek az elejére, tulajdonképpen sok titok nincsen az autóban, és ami nagyon fontos, szeretném felhívni a figyelmet, az pedig fantasztikus,
kegyetlenül jó fényereje van, lézerlámpa, mindent bevilágít, még azt is, ami nincs ott. Ha azt mondjuk, hogy vadonatúj a kocsi, akkor vadonatúj a kocsi, méghozzá nájlonos, mert a Prémium Autó Magyarország ügyfelei kibontják a saját autójukat. Ez nagyon fontos és lényeges. Ami viszont nekem nagyon tetszik ezekben az autókban, azok a minőségi kidolgozások, és hagyjuk már azt, hogy kemények a német kocsik, mert ez az autó abszolút kényelmes, abszolút puha, abszolút szuperül körbeölel ez az ülés, és különben mindenféle olyan támogató rendszer benne van, ami arra ösztökél, hogy igazából biztonságban érezd magad vezetés közben. Sok újdonságot nem árulok el ezzel a technikával, hiszen azért ezt most már ides tovább 2-3 éve alkalmazza a BMW, és ugye ezekben a modellekben ez feltűnik. Továbbiakban is rákfeném, és ne haragudjatok meg érte, de nekem hiányzik a sebességváltó kar. Én még a régi fajta ember vagyok, a régi fajta dologhoz szoktam hozzá, bár különben most már nagyon sok olyan ismerősünk van, és sok ügyfelünk visszajelzett ezzel kapcsolatban, akik ilyen autókat használnak, hogy ez a váltó ez különben tetszik az embereknek. Na mindegy, nekem hiányzik a váltókar, amúgy belülről csodálatos az autó kidolgozása. Látjátok, hogy panorámázunk agyba főbe, és hát, hogy is mondjam, nem csak szép, nem csak tágas, kényelmes is, technikailag pedig vérprofi. Ez a BMW X5. Csak ekkora kerekekkel lehet egy ekkora monstrumot kordában tartani. Szóval kellenek ilyen papucsok ahhoz, hogy igazából jó legyen a tapadás, és tök jó legyen az autónak a stabilitása. Hozzáteszem azt, hogy a légrugó az nagyon segíti különben ezt a munkát, de hát ugye a BMW a futóműgyártásban vérprofi, ugye 22-es kerekeket kapott ez a modell. Megmutatom nektek a hátulját. Akik X5-ös használnak, azok számára nem fogok elárulni nagy titkot. Ha ebbe az autóban 4 ember, egy normál átlag magyar család beül, akkor tökéletesen tele tudják pakolni ezt, és ideális is abból a szempontból. Elmennek egy hétre nyaralni, és tökéletesen pakolható ez a hátsó tér, amivel most már szűkül tulajdonképpen az egész, az pedig ez. Ebbe található az a pak, amivel mutatom azt, hogy ide kell csatlakozni, és már is töltjük az autónkat. Azért, hogy aki esetlegesen elektromosan akar vele közlekedni, az legalább, ha vigyáz rá, akkor 100 km-t tudjon vele megtenni, csak is elektromos üzemmódban. Ahogy szoktam volt mondani, autócsodákat és csodaautókat megtaláltok nálunk. Hát azért van bőven most is, hogyha szétnéztek az udvaron, de mi ezt büszkén vállaljuk, és nagyon szívesen segítünk nektek, akár magánszemélyként, akár cégként, hogyha flottát szeretnétek, akkor a Prémium Autó Magyarországot megtaláljátok. Keressétek weboldalunkat, premiumautomagyarország.hu.